Sziasztok srácok, a mai videóban elhoztam nektek. Hát majdnem 100 videós, de lehet 10 is, 50 is, akik topba vannak. Kezdjük is el. Az első nekünk az a Red Rubix, bocsánat a névkiejtését, nem ismerem. Úgy szerintem magyar. Akkor a tizedik az a Pam kutya helyen. Gondolom, hogy mindenki ismeri, nagyon jó kis videók, hát régen nem róluk szóltak, hanem egy kutyáról. Videománia, nem nagyon ismerném. A Legsigér 14. helyen. Nagyon jó kis videós, neki már megvan a millió is. 17. helyen keresztsel áll az én kedvenc youtuberem, bár gondolom azért valaki még ismeri rajtam kívül, szerintem sok ember. The VR, nem tudom, hogy kell kiejteni. Nagyon komoly videósok. Nagyon komoly cuccai vannak a videózáshoz. Ennyi. Barni, 24. helyen, a Bosi. Én kedvenc videósom közé tartozik. Ennyi. Nagyon jó kis videókat csinál. Csekkoljátok le. Nessine. Bocsánat, hogy most a Nessine-fanok lehet meg hozzászólnak, de én nem szeretem. Bocsánat. CAD, szerintem ez egy mesecsatorna. Elmegy, nem tudom. Jó. Luckey, nem tudom, hogy kell kiejteni. 40. helyen van a bátyja. Szerintem jó kis videós. Tesók. Na az. Benedek, Balázs, Kamilla. Prém. Zsózé atya. Zsózé. Nagyon szeretem szintén. Tehát legjobb szerintem majdnem. Uborcraft. Személy szerint nem mindig nézem, de van, amikor nézem. Csenki Patrik. Gondolom, hogy sokan ismeritek. Péter Gergely. Szintén nem ismerem. Zsédav. Őt nagyon ismerem. És hát nem nagyon ismerem, de van, amikor néztem. Aztán szerintem itt ennyi. Most nézzünk TikTokot. Twitch. Akkor Kaizenten, ezt ismerem, csak nem tudom, hogy kell kiejteni. Ő a második. Twitchen amúgy lehet jó. Meg YouTube-on is láttam sokszor. Nézzünk. Szerintetek ki lesz Instán? Cristiano Ronaldo a második. Na, hát, ez komoly. Ennyi. Mondom ennyi, tehát itt van. Ezek meg nem is magyarok. Tehát ennyi. Kicsit rövidebb videó volt. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy végignézek, és sziasztok!リレーの時助っ人で新記録出しちゃったし。暑いからパス。